Azért a Vármegye háza egyébként, mert maga a kisregény cselekménye itt játszódik főként, illetve a temetőben, de ez a fő helyszín, és konkrétan ahol ülünk, és olvasunk, és illetve hallgatjuk ezt a művet, az a díszterem, amiben egy fő része a cselekménynek játszódik, úgyhogy ezért álmodtuk ide ezt a dolgot.